Én, amire visszaemlékszem, akkor én, ahogy az általános iskola első osztályába szerintem már bekerültem, akkor már hívott, én úgy gondolom, az énekes Lenke tanárnéni, hogy hát, mert ő mindig ugye úgy gondolta, hogy apja, anyja valakinek jó táncos, jó énekes, milyen familiából származik, és akkor ő már akkor így hívta ugye a gyerekeket is, hogy na, akkor ő biztos, hogy erre kapható lesz a maga a népi táncnak a szeretetére, meg hát tud talán egy csoportba, csoporttal azonosulni. Úgyhogy én már egészen gyerekkoromtól részt veszek ebbe a néptáncba, és hát először ugye, mint gyerekcsoportba szerepeltünk, a gyerekekkel, gyerekjátékok, utána ugye pünkösdőlő, bölcsöcske, ezek jöttek. Ahogy nagyobbak lettünk, akkor pedig már a nagyobb csoportba szerettünk volna, ugye hamar akartunk felnőni, hogy minél jobban, vagy hamarabb a nagyokkal is tudjunk lenni. Ugye mikor kezdtem? Hát olyan tinédzser koromban, 15-16-17, mikor ma úgy kezdtük felfedezni a világot, kezdtünk kijárni a faluba, mivel akkor rengeteg, sőt, szinte mindenki táncolt, akkoriban az volt a kérdés, hogy éppen adott fellépésre ki megy el, mert a létszám az hatalmas, hogy szinte mindenki táncolt, és olyan tartozni akart az ember már akkor valahova. És jó volt, mert ugye mindenhová lehetett jutni, úgy akkor kevesebb lehetőség volt, mint a mai világban, és mikor a Lenke tanárnéni, ezt ki tudtunk menni délutánonként, vagy esténként, és akkor szépen lassan belecsöppentünk. A családunkban is nagyon sokan táncoltak, nagynénénk, ugye az unoka, nővérünk, és akkor a férjeink, ugye mivel ők is vitnyédiek családjába is, a szülők, a nagyszülők, a kereszt szülők is, tehát ez valahogy Vitnyéden a néptánc az, hát alapvető dolog, vagy nem tudom, hát hozzátartozik a vitnyédiek életéhez. Mi nem gyerekkorunkban kezdtünk el táncolni, gyerekkorunkban anyák napi ünnepségen, az iskolai ünnepségeken játszottuk a gyerekjátékokat. Azt szerintem minden vitnyédi gyerek ismeri mindegyiket, és mi később, tehát mi már úgymond felnőttként, 20 évesen csöppentünk bele, és engem a Csita Kati hívott meg, amikor újjá alakult a néptánc együttes, hogy menjek el táncolni a felnőtt csoportba. Akkor a Kálmán volt, a Varga Kálmán volt a néptáncvezető, és hát ugye több idősebb pár, vagy hát nálunk idősebb pár szerepelt benne. Mi így csöppentünk bele, aztán hívtam a húgomat is. Már akkor én is végeztem a sulival, és már én is felnőttként csöppentem bele, de szerintem jobb is, vagy én úgy érzem, hogy felnőttként lehet, hogy jobban átéreztük, vagy megértjük ennek a lényegét, mint gyerekként, mert hogy elmondják, hogy ez táncol, de azért felnőttként már átérzed, hogy ennek súlya van, vagy hogy ez valahol a te kultúrád, a te táncod, és a hagyomány. Én úgy gondolom, hogy ez fontos, hogy lehet, hogy ezt gyerekként, ha gyerekként kezdem, nem éreztem volna annyira magaménak, mint ahogy annyi idősen magaménak éreztük. Általában hétvégente szoktunk próbálni, ugyanúgy szerintem péntekenként, egy héten egyszer, és jó hangulatban, mert először szerintem, ahogy kértünk a próbára, még egyszerre nem kezdtük el, hanem egy kis beszélgetés, meg a próba után is egy kis beszélgetés, de jó hangulatban. Úgy kezdtük, hogy azért a Lenke tanárnéni azért velünk együtt mutatta, hogy mit kell, hogyan kell csinálni,
megtanította azért először is a lépéseket, hogy mi hogyan megy. Aztán hát, hogy hova, hol voltunk itt szerepelni, én gyerekként még akkor voltunk, vagy szerepeltünk a Tojáspatkolóba, amit ugye a Kudlik Juli és az Antal Imre vezetett, szerepeltünk a Röpű Pávába is, ugye akkor még azt úgy hívták, Szentendrén a Skanzenbe voltunk, aztán már amikor nagyobbak voltunk, akkor úgy emlékszem, hogy talán Csehszlovákiába voltam már így a nagyobbakkal. Csehszlovákiába, meg hát itt Magyarországon léptünk fel. Hát leginkább Ajkára mentünk minősítés, de már nem tudom, hát a 81-2 körül lehetett. Aranyminősítést kaptunk, azt tudom. Hát azért mondom, akkor 17 körül lehettem. Hát utána hova? Hát ugye akkor nem voltak úgymond falunapok, inkább a helyi rendezvények voltak, inkább helybe. Ugye külföld szinte lehetetlen volt akkor, még a, úgymond a szocialista országokban se tudok, hogy minden, legalábbis mi nem voltunk. Költségvetés gyakorlatilag semmi nem volt. A tanárnéni a szépen sokszor a saját pénzéből rendezte a dolgokat, úgyhogy van nagy lehetőség akkoriban, én most így visszaemlékezve nem volt. Még visszatérve, mi még azért gyerekként mi kijutottunk Ausztriába is, mert ausztriai szereplésünk is volt, és családoknál voltunk elszállásolva, Szent Margaréten voltunk, ami nekünk olyan nagy távolságnak számított, mi nem gondoltuk, hogy az hát határhoz közel van, mondjuk lehet, hogy csak egy 10 kilométerre, de hát ugye, hogy mentünk Ausztriába azért szerepelni, tehát azért gyerekként úgy nagy szó volt, mert azért, mivel szerepeltünk Csehszlovákiába, oda is más útlevél kellett, meg ugye már mentünk Ausztriába, akkor oda is más útlevél kellett, úgyhogy már gyerekként nekem már akkor mondjuk 13 évesen, mert akkor azért nagyobb voltam, már két útlevélrel rendelkeztem, ezáltal, hogy a népi együttesbe így nek a tagja lehettem, és hát ez így jó volt. Szerintem a második édesanyáknak bolhatjuk, mert jövet menet, ha a kultúrban ott tartózkodott, vagy bármikor, akkor mi, ha mentünk is, betértünk hozzá, vagy a hétvégénket sokszor ott töltöttük vele, vagy a műfázból, ugye akkor inkább ott mentek azok az ilyen események, és ott megbeszéltünk mindent. És akkor azon belül ugye a tánc dolgok is mindig előttek. Abban az időben egy volt, hogy egy, valahány citerát is beszereztünk, hát akkor egy próbálgattunk többen is citerázni, hát valamilyen gyenge szinten azért menegetett, de aztán végül is az valahogy elfelejtődött az egész, de tényleg ilyen közösségi, össznépi valami volt ott. Bárki jött, volt, hogy senki nem volt a tanárnője, volt, mikor 10-15 tanító, és sima hétköznap. Nálunk ez így ment. Meg még, hát azért is úgy jó kapcsolat volt szerintem úgy mindenkivel, tehát már mint a Lenke tanárnéni és a gyerekek között, vagy hát így a csoporttagok között, mivel hát egy az, hogy ő azért akárhogy is van, azért egy tanárnőként működött, hogy magyar és éneket tanított, ezáltal ugye ott is kapcsolatban voltunk vele, hogy éneket tanított egy énekóra, élvezetes volt ő vele egy énekóra, mert az énekóra általában úgy kezdődött, hogy egy mesét mindig elmondott. Magyar óra, meg azért, mert végülis megtanította a magyart, hogy kell, hogy kinyitni a szánkat, úgy kell beszélni, meg sok mindenre azért ez így jó volt. Ráadásul nekem 3 évig az osztályfőnököm volt, úgyhogy, ahogy a Zsuzsi is említi, hát ezek a mesék, azok nem is mesék voltak, hanem hát lehet, hogy igaz történetek, de nem konkrétan mesék. Igen, hát olyanokat mondott, amiből végül is tanul. Ahol már végén sírásba ment át a dolog, mert én sokszor olyan történeteket mondott, hogy folytak a könnyei, és úgy néztük mi is, és akkor a lányok is úgy el voltak érzékenyülve, úgyhogy konkrétan nem emlékszem a történetek, hogy milyen, de nem konkrét mesék voltak. Ja, hát jó, nem mesék, ja, inkább történetek. De sokszor igen. Mondtuk, hogy
akkor hagyjuk, hogyha nem volt olyan téma az óra alatt, akkor mindig könyörögtünk, hogy mondjon valami történetet, vagy valami mesét. Szinte minden... Tehát végülis mindig vártuk az énekórát is, a magyar órát is, mert jó volt vele az órákon részt venni. Akkor volt ugye a kórus, tehát azért ott is találkoztunk vele. Szóval így szerintem nagyon jó ember volt, jó volt a kapcsolat vele. Szerintem mindenkinek nem is tud senki ő rá rosszat mondani, én úgy gondolom. Nem volt, aki nem szerette szerintem. Főleg a diákok meg a szülők is, mert semmi olyan rosszat nem csinált, hogy sőt, kimondottan egy közösségi ember. Közösségi ember, így van, így van. Az emlékműsorra, ugye, hogy csak hát az emlékműsorra álljunk semmi össze. Más, igen. Semmi más. Azért én nekem is akkor volt 1 éves a gyermekem, hát még azért annyira nehéz volt tőle eljönni azért próbákra is, de hát megoldottam. És hát akkor összeálltunk, és hát a régi idősebbek, akik táncoltak, azokat így összehívtuk, és hát addig jutottunk, hogy hát ez még jó lenne folytatni, aki ugye ezt így gondolja. A régi emlékek ugye jöttek vissza. Jöttek azért, mégiscsak mindenki egy kicsit kapható volt, pedig hát már legtöbben mindenki dolgozott, tehát ugyanúgy csak a pénteki nap jöhetett szóba az, hogy próbák legyenek. Ugye akkor azért már elkezdődtek, hogy felkértek bennünket azért fellépésekre is, már akkor kezdődtek ugye a falunapok, hogy akkor falunapra. Úgyhogy mindenkitől azért megkérdeztük, lenne kedve hozzá. Még a legelején azért elég sokan voltunk. Mikor megvolt a gálaműsor, akkor mindenki olyan visszajöttek az emlékek. És akkor igenis jó lenne, ha nem csak egyszeri alkalomra, hanem akkor összeállnánk, és akkor érdekes módon kapott rajt mindenki. És sokáig működött, úgymond a régi verzió szerint, de ugye rá kellett jönni, hogy valahogy változott a rendszer, változtak a igények, vagy hiába voltunk hagyományőrzők, de valahogy már nem azt akarták elfogadni, amit mi megszoktunk. És hát ugye az egy kemény munka volt az utolsó, az a 10 év, mi rájutottunk egy minősítésig. Akkor viszont sokat mentünk, meg sok megméretést sem voltunk, de nem nagyon értettük senki, hogy most miért úgy vannak velünk, ahogy mi megszoktuk, hogy tanárén idejében, hogy ő ugye egy elfogadott ember volt országos szinten. Hogy az miért nem jó, amit mi tovább akarunk, amit ő átadott, azt, hogy mi ugyanazt tovább vigyük. Tehát nem nagyon értettünk mi se, tehát még a zsűri se fogadta el. A zsűri ismerte teljesen mértékben a munkásságát, de valahogy mégis másképp álltak hozzá a dologhoz, de azért ezt is megoldottuk idővel, és eljutottunk a kiváló minősítésig. 10 évünkbe tellett, de eljutottuk. Varga Kálmán volt először, aki tulajdonképpen őrá bíztuk magunkat, hogy akkor valaki vezető azért mindig kell, hogy legyen ugye egy csoportnak, akire azért az emberek hallgatnak, összeszedi egy kicsit a társaságot, és először ugye a Varga Kálmán csinálta ezt. Amikor ugye ő úgy döntött, hogy ő már ezt nem viszi tovább, hát mi úgy gondoltuk a Pistivel, hogy ha már egyszer ez a társaság összejött, akkor ezt a hagyományt nem lehet csak úgy, hogy ne legyen, mert hát mégiscsak van egy népi hagyományunk, akkor az tovább kell valahogy vinni. Jó, mi nem értettünk hozzá, mert mi nem voltunk szakértők ebbe az egész népi dologban, nem végeztünk semmilyen tanfolyamot, nem voltunk táncoktatók, semmi. Mi egy ugyanúgy táncosok voltunk, mint a többiek. És akkor persze az idősebbek lemorzsolódtak, jöttek azért a fiatalabbak, de elég sokszor változott a társaság. Munka, család, mert a munka, a család, férhez ment, ez volt, az volt, tehát változtak a tagok. Abban az időben ez úgy összekovácsolta a fiatalokat, és amikor ugye az idősebbek, Marianna néni, Lajos bácsi, meg a Csakály bácsi is, ők már kiléptek, akkor úgy a Zsuzsi meg a Pityu maradt, és akkor kezdtek jönni a fiatalok, és ők nagyon akarták a Pityu és a Zsuzsi, hogy a fiatalokat visszahívják, és hogy megalapozzuk a nép
táncot mi fiatalok, hogy az a korosztály legyen, és akkor mindenki hívta a barátját, a barátnőjét, az ismerősét, és akkor úgy egy korosztály talán a 75-től lefelé talán 79-80-ig korosztály volt abban az időben, aztán akkor jöttek nálunk fiatalabbak, utána egy-két évvel szerintem. Nagyon, nagyon gyakran cserélődtek, mert ha valaki jött Vitnyédi, akkor tuti, hogy annak egy idő után már jött a barátnője vagy barátja, akkor is, ha nem Vitnyédi volt, tehát aztán akkor jött a néptáncsoportba, mert hát ugye hát péntekenként a próbák azok nagyon jók voltak. Hogyha eljutottunk a próbára, akkor nagyon jók voltak, és olyan jó feelingje volt meg úgy híre volt neki, hogy jó. Meg mindenhova mentünk, utána a fellépések után ott maradtunk, aztán volt olyan, hogy próba után péntekenként akkor együtt maradt a banda, és olyan kis családias volt a Zsuzsi mint, meg a Pityu mint, a kis szüleink úgy rendezgettek bennünket, néha nagyon kiakasztottuk őket, de aranyosak voltak. Én csak csupa jóra tudok gondolni. Bár próbákat is látogattunk meg a Szilieknél, Szanyiaknál is, igen, hívtak próbára minket, Kapuváriaknál is voltunk, igen, ők igen. Is voltak kint. Aztán onnantól kezdett úgy más lenni az egész, mikor a Antal tanár úrt hívták, és akkor ő jött és tanította a koreográfiát, akkor az már komoly koreográfiának számított, és nagyon profin próbálta mindenki csinálni, amit ő mondott abba a másfél órában, míg lejött, azt hiszem, minden pénteken jött, azt hiszem, igen, és ott próbálta abba a másfél órában belesűríteni azt a mindent, amit ő gondolt. Azután, miután a tanár úr jött, utána kezdett úgy, hogy tényleg profin, mert az, ami addig volt, az talán az, ami az emlékezetébe volt a táncosoknak, vagy amit összegyűjtöttek, vagy megmaradt. De aztán ő onnantól kezdve szerintem az volt az a pont, amitől megindult az egész úgy felfelé, kicsit komolyabban, úgy gondolom. És amikor jött a Lackó, illetve jöttél te, akkor úgy gondolom, hogy onnantól kezdve kezdett ez az egész úgy igazán komolyan. Igen, mert előtte csak mindig megkérdeztük a párnatáncnál is, hogy volt nénye, hogy volt, hogy tették a párnát, hogyan kihez ment oda, kinek kellett kivinni, ki vette fel először, és vagy bárkitől, én is kérdeztem anyósomtól is, és így próbáltuk összerakni a dolgokat, meg hát ugye hát a Kálmánék, hát ők nagyon sok mindenre emlékeztek, és nagyon, nagyon jól összerakták a táncokat. De minden itt kezdődött, és ez valami hatalmas dolog, hogy ők újra gondolták ezt, és igenis belemertek vágni, és igenis, hogy összeszedték és összehívták az akkori tagokat, és ez mégis ezt azért meg kell említeni, hogy azért nem biztos, hogy itt tartana a néptánccsoport, hogyha ők ezt akkor újra nem karolják így föl. Aztán jöttek az Adrienék, a zenekar, és onnantól kezdve meg így mentünk föl. Tehát igen, az annyira feldobta az egészet, a Nándinak, az Adriennek, a Tamásnak a zenekarja, tehát amit ők ott előadtak, hogy onnantól kezdve meg egy élmény volt. Tehát az fantasztikusan. Ott megint léptünk egy ott igen, lépett, ugrottunk szerintem, igen. Ott az már onnantól kezdve, szerintem... Hogy nem a Magnóra. Igen, hogy nem a Magnóra, igen, hanem élőzene, onnantól aztán fantasztikus volt szerintem. Hihetetlen, ahova jutottak, és ahogy csinálják, ahogy táncolnak, ahogy a Lackó is vezeti őket, és hogy a Pityu, és a Zsuzsi, és a díjak, és a... Hát, tehát nem, maximálisan... Ez valami hihetetlen. Tehát amikor a Zsuzsit és a Pityut meg látom táncolni... Hát akkor sírunk, igen. Hát igen. Az a tánc, tehát...
ezt nem is lehet több jobbat erről mondani, hát igen, ők. Ők azok, akik szívből, lélekből, akiknek a lábukban van, akiktől nem lehet elvenni, tehát számunkra ők a pár, nem? A jövővel kapcsolatban most is nagyon viszonylag létszámilag jól vagyunk. Mert régebben azzal küzdöttünk, hogy 7 vagy 8 pár. Ha már 10 volt, akkor már nagyon boldogok voltunk. Most azért 10 fölött vagyunk, ha mindenkit összeszedek. Úgyhogy nehéz lesz ezt a korosztályt, hogy eleve a modern világ nem is nagyon viszi erre. És fájó, mikor például egy Budapestre elmegyünk egy táncház találkozóra, és akkor a 18-tól lefelé mindenféle korosztály tömegét lehet látni, és akkor sokszor embernek fáj a szíve, hogy hát nálunk miért ilyen nehéz így összeszedni a fiatalokat. Én emlékszem még, amikor a Dani ilyen pici gyerekként ott a próbánkon, meg a Melitta ott játszottak, mert édesanyjuk, édesapjuk ott volt velünk próbálni, és hát nagyon jó dolog őket a mostani néptárs csoportba látni, táncolni. Hát azt el kell mondani, ugye, hogy az nagyon jó volt, hogy mivel mi testvérek voltunk, ezért a lila ruhát, amiből kettő volt csak, szerintem a legszebbek, a lila ruhák, azt mi kaptuk. Úgyhogy arra nagyon büszkék voltunk, ugye, hogy miénk a lila ruha. Nem adnám semmiért azokat az éveket, nagyon jók voltak, szerintem nem volt olyan környéken olyan falunap, vagy olyan rendezvény, ahogy ne léptünk volna fel a néptánc csoporttal. Hatalmas élmény volt nekünk az, hogy mint a néptánc csoport, annak idején talán nem is tudom hányba voltunk, amikor kimehettünk. A Csermajornak volt a testvériskolája Franciaországban, azt hiszem, és oda kimehettünk a János bácsi révén kimehetett a tánccsoport, és tudom, hogy annyi idősen nekem az hatalmas élmény volt, meg szerintem nem csak nekem ott az. Tudom, hogy talán annyi idősen nem jutottam volna el oda, de jó volt ott is képviselni. Igen, Magyarországot, meg Vitnyédet, meg nagyon tetszett nekik a fellépés. Eljutottunk Franciaországba, az azért az nagy szó volt, mert olyan helyre eljutottunk, hogy lehet, hogy mi magunktól, sőt, lehet, hogy egy utazási irodával se jutottunk volna el arra a helyre. Tehát nagyon szép helyen jártunk, tehát egészen a normandiai partraszállást tudtuk megnézni, tehát nagyon szép helyen voltunk. Tehát Németország, akkor voltunk ugye Párizsba, akkor azt is, tehát Párizsba szálltunk meg először Németországban volt egy megállónk, azért ott is körülnéztünk, meg Párizsban megálltunk, ott egy éjszakát eltöltöttünk, úgyhogy ez szerintem a régieknek, vagy hát a régi újaknak, mert még már akkor nem azok a tagok voltak, akikkel összeálltunk, már fiatalabbakkal jutottunk el oda, de szerintem ez volt az igazi ilyen élmény nekem. Csak ilyen helyre eljut, az utána szinte várja a következőt. És nem csak az utazás, hanem tényleg, hogy külföldön meg lehetett mutatni, hogy mi ezt is tudjuk. Annyi jó dolog történt velünk, hogy nem is emlékszünk. Hát nem is az, hogy vicces, hanem hát az egész 25 év jó volt, emlékezetes végül is, úgy kivenni. És még nem érezzük, hogy vége van. Igen. Legalábbis én magam szerint úgy vagyok, hogy még ugyanúgy, talán még bírom is egy kicsit, ugyanazt megcsinálom, mint a fiatalok megcsinálják, próbán is bárhol. Még majd, ha úgy gondolom, hogy nekem már ciki vagy nem jó, akkor lehet, hogy abba jön, de jelenleg még én úgy vagyok, hogy én ugyanúgy olyan elánnal tudok jönni, meg csinálni, meg utazni, meg föllépni, mint 25 évvel ezelőtt. Holott mi vagyunk végül, és most ugye a leg, úgymond, korosabbak. Most már én vagyok a Karibácsi. Én meg a Zanna néni, aki ugye a rokonom is volt. Amikor kiálltunk a kultúrba is a Vitnyédiek előtt szerepelni, hát hatalmas tapsot kaptunk, pedig biztosan volt olyan, hogy akik régebbi táncosok,
nézték a műsort, hogy mondták, hogy hát ez nem egészen így volt abban az időben, amikor mi a Lenke tanítónénivel táncoltuk meg. De jó, persze meghallgattuk őket, de nekünk annyira tetszett az egész, és annyira szerettük ezt csinálni, meg táncolni, hogy azóta is a szívünk csücske, tehát. Hihetetlen, tehát tudják, akikkel még együtt táncoltunk, hogy ha bármilyen fellépés, akár tévébe, akár élőbe, tehát azt én nem bírom ki sírás nélkül. És hiába költöztünk el, én Szent Ivánra, ugye ott is van néptánccsoport, de iszonyatosan büszke vagyok, hogy Vitnyédi vagyok, hogy igenis, hogy Vitnyéden táncoltam, és hogy táncolhattam, és hogy tanulhattam vitnyédi táncokat. Azok az izgulások, hogy jaj Istenem, hogy lesz, jaj csak jó legyen, jaj csak el ne roncsuk, de azt nem tudja elvenni senki, tehát azok azért úgy megvannak az emberben, úgy mosolygunk rajta, hogy mennyit paráztunk most is, hogy paráztunk ettől az egésztől, de jók voltak meg jók. Hát igen, a párna táncot azt nincs, az az Isten szerintem, hogyha álmomból is fölkeltenek, hogy ne tudjam el táncolni, meg énekelni. És hogy jaj, kihez megy oda a pityú, kihez fogja lerakni, ő meg még csinálta is, tehát direkt, hogy megbeszéltük, hogy ugye hozzám jössz, és nem jött hozzám, ugye nem jössz hozzám, ugye nem fog, akkor direkt hozzád jött, és tehát még direkt cukkolt is bennünket, hogy jobb legyen, vagy hogy jobban izguljunk, de jók voltak. Csak, hogy el ne ejtsük. Úgyhogy voltak lánytánc, igen. Fantasztikus dolgok ezek. Ahogy a Moni mondta, csak kis jó és szép élmények maradtak meg, és bárhova kellett menni, bármikor. És az alsó szoknyáinknak is úgy kellett állni, és az édesanyánk délutánokat keményítette azokat a szoknyákat, hogy igenis ez megálljon úgy, ahogy kell, és főleg amikor kettőnknek, meg a szalagok, meg a kötényvasalás, hát szóval szegény néha úgy elege is lett belőle, de amikor mentünk mind a ketten próbára, vagy fellépni, de hát nagy örömmel csinálta ő is, hogy büszke volt. Ne legyen ránc azon a kötényre. Nem, az úgy szép, hogy azon igen, ne legyen egy ránc, az a szoknya az úgy álljon, segítséget kért, megkérdezte, hogy úgy álljon, hogy kell kikeményedjen, hogy megálljon az a szoknya, ha oda teszik, tehát ő is maximálisan mellettünk állt. Apu meg nagyon büszke volt ránk. Nem tudtuk elkezdeni az éneket. Annyira izgultunk a lánytáncnál, hogy nem tudtuk elkezdeni, és mindenki a másiktól kezd, másikra nézett, mert nem tudom, hol léptünk már fel, és ugye álltunk kettesével, és mentünk volna így egymás felé, és senki nem tudta elkezdeni. És akkor a Zsuzsi rájött, hogy nem tudjuk elkezdeni, és akkor elkezdett gyorsan énekelni, és akkor mindenkinek beugrott, de nem tudom, hogy hol léptünk fel, vagy hogy mi történt, hogy miért blokkoltunk le annyira, vagy hogy hirtelen kellett, nem tudtuk, hogy akkor mi jövünk, vagy nem tudom, de ilyen volt, és akkor a Zsuzsi gyorsan mondta meg. Hát amikor a Zsuzsi játszott a szeregasszony. Mári néni. Igen, azt nem lehet. Aztán azon mindenki röhögött, tehát ott boldog, nekünk is azt kellett, hogy el ne röhögjük magunkat, mert annyira jól hozta a szerepet, hogy nem. Ami meg olyan rossz élmény nekem, hogy akárhova mentünk, a piros cipő az ott mindig kaptunk a piros cipőért, noha én szerintem, amióta az eszemet tudom, a gyerekkoromban is piros cipő volt a lányokon, de ott minden minősítésen, minden fellépésen, ami kicsit komolyabb, vagy zsűri előtt volt, ott mindig a cipőbe, ott mindig belekötöttek. Hát meg a hajunkba. Hát jó, hát először rövid hajú volt, és hát az nem meg, hogy örös
le van festve. Tehát azért volt, hogy kaptunk azért elég... Hát de jó, az az elején kritikát. Volt, de komolyak is voltak, akik mondták, mi meg akkor még nem voltunk igen. olyan komolyak, nem vettük olyan komolyan a dolgokat, hát amit most... volt, igen. Csak úgy rosszul esett az embernek, igen, akkor igen, igen, szíven ütötte, de hát aztán utána megnövesztettük a hajunkat, nem volt befestve, próbáltuk hozni a dolgokat, amiket kértek tőlünk, tehát próbáltunk megfelelni annak, amit ők a tanácsként akartak adni akkor, de kicsit rosszul érintett, vagy lelombozta a dolgainkat, de hát aztán kicsit leültünk tőle, de aztán felálltunk, és mentünk tovább, és csináltuk, mert akartuk, mert jó volt, mert szerettük. De azt tudom, hát ahol a vitnyédiek táncoltak, ott azért erős színpad kellett. Igen, igen, igen. Tehát nem azért, nem néztük, a súlyunk miatt, igen. hanem az ütem miatt, a lendület miatt, tehát onnantól, amikor bejöttek a fiúk, és együtt a vége felé már, ott már azért a hangulat, ott már a tetőfokára hágott, és onnantól már nem volt kérdés, hogy ott onnan már jól sikerült a felvétel, jól sikerült a fellépés, és onnantól már visszataps volt, tehát tudtuk, hogy melyiket kell hányszor táncolni, és nem volt olyan, hogy legalább háromszor ne táncoltuk volna újra a végét, amikor a visszataps volt. És emlékszem, igen, hogy a visszatapsnál. Hogy melyik volt, amit... Igen, igen, a párjaink azok nem nagyon örültek. Tehát a fiúk ennek azért nem nagyon örültek, hogy újra kell táncolni. Mindenhonnan folyt róluk a víz, igen, nem bírták, de és akkor még visszamenni, és mi mentünk, lányok, megint csináljuk, menjünk. Ők meg, már megint, mert én már nem bírom, én nem tudom. De mi mentünk, igen, és nem mi nagyon élveztük. A lányok nagyon akarták, és a fiúk. És igen, és nagyon jó volt. Tehát aztán belefogytak, és bele tanultak a dolgokba, és aztán már ők is akarták, hogy menjünk, csináljuk, és jó volt, szuper volt. Amikor én elköltöztem Szent Ivánra, akkor volt egy ilyen pünkösdi találkozó. Szent Ivánon szervezték a néptánc együttes, és meghívták a vitnyédieket is, és akkor ez nekem valami hatalmas élmény volt, hogy eljöttek hozzánk a házunkhoz, és ott a házunk előtt táncolták el a pünkösdölöt, és hát utána ugye bejöttek hozzánk egy kicsit beszélgetni, de hát a szomszédaim azóta is emlegetik, hogy hát úristen, hogy milyen ének volt ott, és milyen tánc, és milyen hangulat, és hogy ez mekkora dolog, hogy valaki abba hagyja, elköltözik, és ha van egy ilyen lehetőség rá, hogy ott szerepelnek, akkor ez olyan, nem tudom, tehát ez egy olyan kedves, olyan szép gesztus. Igen, nem? Egy nagyon szép dolog volt, hogy igenis eljöttek, és ha nem is néptáncos ruhában, de úgy, ahogy voltak, felálltak, és eltáncolták, és hát valami. Ez hatalmas élmény volt nekem. És hogy itt nézem a fényképeket, én ott dolgoztam akkor Sopronba, és Agyakosi volt a szervező. Marketinges, igen. És ő is tudta, hogy táncolok, és akkor meghívta a Vitnyedi Néptánc csoportot, és hát fergeteges táncot jártunk. Igaz, hogy kicsi volt a hely, mert az étteremben léptünk fel, de hát azért oda tettük magunkat, igen. És igen, és tetszett a vendégeknek nagyon ott is, a zenekar is ott volt, úgyhogy nagyon tetszett. Vacsorával egybekötött, tehát ennél szebb estét nekik szerintem nem lehetett volna vendégként, igen, biztos, hogy szállodába, de nekik is, és nekünk is nagy élmény volt. Én vagyok a párommal, a Szabó Lajossal, Lajoskával. Győző atya, mikor még itt volt Vitnyéden, akkor 20-án, augusztus 20-án megkért minket, hogy Lajossal a misén, Vitnyéden, Csapodon és Puszta Családon az új kenyeret, amikor kimegy a miséről a résztvevők, a hívek kimennek, hogy akkor szolgáljuk fel. Hát a néptáncos bálok, azokról is csak szuperlatinuszokban lehet beszélni. Jó, szerintem igen. A legjobb bulik voltak Vitnyéden, amiket a néptáncosok csináltak. Igen. Úgyhogy azok is azért voltak, hogy annak idején ugye a ruhákat, a cipőket, ugye egyre többen jöttek, kellett ruha, mert már nem volt annyi ruha.
kellettek a fiatalabbaknak a ruhák, nem volt annyi cipő, a nem volt csizma, le kellett cserélni, és ugye nem tudott mindent, nem tudtunk olyan, nem voltak olyan források, akkor még nem volt annyi pályázat, vagy az önkormányzat se tudott annyit segíteni, és akkor azért csináltuk ezeket a bálokat, hogy annak a bevételéből, vagy annak a nyereségéből ezeket a dolgokat meg tudjuk engedhetni magunknak, vagy el tudjunk menni egy fellépésre, messzebbre, vagy a buszt ki tudjuk fizetni, mert ugye akkor még nem volt a néptánccsoportnak saját busza, hogy ezeket tudjuk. Igen. Ezek mind erre az ötlet, vagy ez alapján született ez az ötlet, hogy akkor csináljunk bár, de szerintem elég jól sikerültek. Az első, az nagyon féltünk, hogy milyen lesz, aztán annyira jó fogadtatása lett, annyian eljöttek, hogy aztán utána már a vitnyédiek kérdezték, hogy mikor lesz a néptáncos bál, tehát akkor a hagyománya volt. Mikor kezdtük meg még jó pár évig, ugye zenekarról szó se volt. Ugye itt tüdő volt és igen, láb volt. Végig kellett énekelni, táncolni. Emlékszem Győrbe, nem tudom milyen nyári fesztivál volt, Győri Nagy, milyen kaputé. Nem tudom, hatalmas igen. Színpad, az egész tér csurig volt, és ott teljes torokból nyomtuk, ugyanazt eltáncoltak, és emlékszem, lejöttünk, és odajöttek, én személy szerint hozzám, hogy gratulálnak, mert ők ilyet még nem nagyon láttak, hogy végig táncoltuk, és maga a téren is hallották, hogy erre képesek voltunk akkoriban. És akkor utána kezdtünk, ha jól tudom, gondolkodni, hogy ez már így nem megy a hosszú távon, meg azért a zsűrizésnél is mindig úgy... Egyre idősebbek voltunk, énekelni is végig, meg azért... De mindenki így volt. Tehát mindenki így volt, meg hát azért mégiscsak szebb is. Igen. Az, amikor van egy zenekar a... Be kellett látni, hogy ez táncosoknak, tehát nem az működik. Mégiscsak egy zenére táncolsz, ami adja maga a ritmust, az ütemet, tehát ez mindenféleképpen az csak hozzátett. Talán valamilyen falunapon, talán Himodon voltunk, és igen, beszakadt a színpad. Volt olyan is, hogy a én személy szerint tánc közben megálltam, és fogtam a hangfalakat, mert jártak ide-oda. Mert nem volt olyan stabil. Szerintem Szárföld vagy Veszkény. Ugye ilyen éjkalagú lábakon állt a színpad, és akkor el-vissza, hogy ment a tánc, és akkor egyszer csak úgy elindult az egész színpad megindult. Hát ezt én arra emlékszem, hogy a többség mögöttem táncolt, én fogtam, és akkor megfogtam, és akkor eszméltem, hoppá, mindenki táncol. Meg oda nyújtom. De akkor majdnem úgy volt, hogy az kibillenek, és akkor mindenki lecsücsül. Az összetartozást. Tehát ez valami fantasztikus. Néptánc révén az, hogy elmentünk Bagra. Bagon is voltunk mi annak idején ezzel a újra alakult csapattal. És hogy ott egy fellépések között, amikor meg voltunk hívva egy ilyen sátorba ebédre, és amikor a néptánccsoportnak néptánccsoportok zenekarai elkezdtek játszani ebéd közben, amikor ettük a kis szendvicsünket, vagy az ebédet, és mentek körbe asztaltól asztalig, és játszották a zenét, és mindig valaki megtalálta hozzá az éneket, és nem volt az, hogy ez most miért jön ide, tehát az ott egy néptáncos csapat volt. Én nekem az ott annyira tetszett, és annyira megtetszett, hogy nem csak az van, hogy a te csoportod együtt ül, és akkor senkivel nem beszélgetünk, hanem igenis oda menni, ha mentünk fellépni a kapuváriakkal, a sziliekkel, a szanyiakkal, a csornaiakkal. Tehát ez mindig olyan alapvető dolog lett, hogy igenis, oda menni, megnézni az ő táncukat. Tehát amikor csak tudtuk, amikor vagy mi már leszerepültünk. Mert igenis tanulni lehet, és ők is rába közé táncoltak, és hogy táncolják, és hogy alakítják, és de jó nekik, de gyönyörű a ruhájuk, milyen a cipőjük, hogy hordják a hajukat. És
ez valahogy összekovácsolt bennünket. Szinte, mint egy család, amikor az ember a családjába nem kell megjátszania magát. Tehát ismer mindenki, mindenkit, ha problémád volt, láttuk a másikon, akkor megkérdeztük, hogy mi a baj, mibe tudunk segíteni. Ha örültek, akkor együtt örültünk velük, és az érzelmek. Én érzelmesebb lettem ettől. Tehát azóta jobban oda tudok figyelni, több odafigyelek másokra, tehát ott oda kellett figyelni, hogy a csapat együtt, jó, az volt a lényeg, hogy együtt hozzuk ki a maximumot, tehát együtt legyünk jók. Ja, a személyiségükön is javít, azért mégiscsak több emberhez kell idomulnod egy csoportba, hogy az működjön, mert el kell fogadnod, hogy te ilyen vagy, te olyan vagy, de mégis akkor is csak, hogy működnie kell valaminek. Szóval biztos, hogy az jót tesz mindenkinek, hogyha valahova tartozik. Ezt nem veheti el. Sokat nem táncoltunk, de jókor táncoltunk. Tehát úgy mondta, jókor, jó időben táncoltunk, és jó csapattal, igen. Tehát fontos megegyezni, hogy mindenki akarta. Volt kitől tanulni, igen, meg volt kinek átadni is. Tehát ugye jöttek utánunk is már a fiatalabbak, és akkor azért nem csinálhattuk olyan rosszul, hogyha őnekik is kedvet adtunk. Kívánom, hogy aki csinálja, az nagyon sokáig csinálhassa, legyen benne kedve, öröme, élvezze, és táncoljon mindenki, ameddig bír. És ameddig szereti csinálni, csinálja, amíg tudja, amíg van rá lehetősége, mert nekem az a 4-5 év, 6 év, amíg itt voltam, az nagyon sok mindent adott így barátilag, mint emberileg, mint élményekbe, úgyhogy én csak köszönhetek a tánccsoportnak és a tagoknak. Jól már sózza a paprikát, szó, hogy a hideg.
szemét az irigyem, mert a fiát nem szeretem. Irigyeim annyi vannak, mint a kutyák, úgy ugatnak, el akarnak veszejteni, jó az Isten nem engedi. Három éle van a sásnak, szem szerető van, mint másnak, már csak ilyen szép ne volna, kevesebb irigyem volna, már csak ilyen szép ne volna, kevesebb irigyem volna. Right.
Thank you.
van. Az én torkom álló malom, úgy örök.
Thank you.